Miután leadtam 50 kilogrammot, és megcsodáltak, megdicsértek, kezdődtek a boldog hétköznapok. Az eltelt 2 évben a következőket szűrtem le. A kövér és a sovány ember között az a különbség, hogy mindketten fogyókúráznak, de a sovány ember állandóan odafigyel, mit mennyit eszik, a kövér ember csupán időszakosan. A kövér ember abban a tévhitben él, hogy a fogyókúra valóban egy kúraszerű tevékenység, és abba lehet hagyni, ha elérte az ideális testsúlyt. A vékony ismerőseim folyamatosan kontroll alatt tartják, mennyit esznek. Sosem fáradnak el odafigyelni a testsúlyukra. A kövérek viszont, köztük én is belefáradok abba, hogy egyfolytában azon rugózzak, mit és mennyit tegyek. Mese, hogy a vékony ember bármennyit eszik, nem hízik meg. Ismertem régebben egy Magyarországon élő francia nőt, akivel többször találkoztam az évek alatt. Nagyon karcsú volt, és ámulattal néztük mi magyarok, hogy ezek a franciák, hogy milyen csinosak. Majd elkezdett hízni, teljesen kiment a formájából. Kiderült, hogy teljesen áttért a magyar konyhára, és sosem tudott már lefogyni. Egész életemben 2-szer találkoztam olyan egészséges, tehát nem betegség miatt sovány emberrel, aki képtelen volt hízni, pedig akart. Az egyikük erősen dohányzott, a másikuk orvosi segítséggel felszedett annyi kilót, amennyire szüksége volt. A fogyókúra utáni súly megtartására, vagyis az állandó súlykontrollra 2 példát hozok, hogy te, aki nézed ezt a videót, gondolkodj el rajta. Az egyik egy balettáncos ismerősöm. Ő mesélte, hogy a nyári szünetről mindig néhány kilóval súlyosabban tért vissza a színházba ő és az egész tánckar. Ezért minden színházi évadot erős 8 órás fogyasztó edzésekkel kezdtek. Ez alátámasztja, hogy mindenki hízni kezd, aki lazít napirendjén. Tehát ránk főleg vonatkozik, akik már lefogytunk, akár több 10 kilót is. A kövérek esetében jó-jó effektusnak hívják. A vékonyaknál sehogy sem hívják, mivel nem engedik meg maguknak, hogy hízzanak. A fogyókúra valójában átállás a megfelelő életmódra. Ezért is beszéltem az előző videómban arról, hogy olyat tegyél, amit szeretsz, de egyben törekedj az egészséges életmódra. Sose engedd befolyásolni magadat az evés irányába. Jelenleg is állandóan keresgélek, és mindig találok új ötleteket, élelmiszereket. Az evési rohamokra tartogatok otthon ételeket, amitől nem lesz lelkiismeret furdalásom, például a kölesgolyó, sokáig el lehet rákcsálni, pótolja, a tévé előtt ülök, és közben eszegetek valamit hatást. A joghurtot, kefírt is nagyon szeretem. A kefírbe hagymát vágok, fűszerezem, a joghurttal tojássalátát készítek, majonéz nélkül, de a jó fűszerezés miatt nem is hiányzik bele. Kell, hogy találj valamit, amit szívesen megeszel. Akár grillezett zöldséget szószokkal, esetleg sajttal, húsfalatokkal, ami nagyon fincsi, de te készítsd el a szószt, hogy tudjad, miből áll. Ha tényleg zabálni akarok, akkor grillcsirkét teszem, annyit, amennyi belém fér. Az evési rohamok, bár nagyon lecsökkenek, de valamennyire azért maradnak meg, mert az élet körülöttünk nem változik. Megmaradnak a gondok. Időnként elmegy az embernek az élettől a kedve. Jutalomfalatra, stressz levezetésére ezután is szükség lesz. Bár az evésen kívül más lehetőségek is adottak, amiket eddig is ismertél. Séta egy gyönyörű helyen, programbarátokkal egy teaházban, elmenni zumba táncolni, Star Wars találkozóra menni. Ezek mind aktív programok. Ez a baj velük, ha-ha-ha. Ha az evésről elterelődik a figyelem, a legtöbb esetben el is múlik magától az éhség.
Néha eszem édességet, de már kordában tudom tartani, bármilyen hihetetlen. Azt vettem észre, hogy az egészségtelen étel valójában nem is hiányzik a szervezetnek. Boldog attól, hogy nem kell cipelni az eddigi testsúlyt, és örömét leli a test az őt építő egészséges ételekben. Meghálálja. Chipset, hamburgert, pizzát egyáltalán nem eszek. Mivel nem kívánom már, akkor sem, ha direkt avval a céllal megyek el étterembe, hogy kirúgjak a hámból. A fogyókúra ideje alatt érdemes átállni az egészséges életmódra, olyanra, ami iránt érdeklődünk, amit magunkra szabunk, a napi rendünkhöz is igazítva. Ezért van nálam mindig egy kis elemózsia otthonról, amit gyorsan bekaphatok, ha szükség lenne rá, hogy ne jussak el a nagyon erős éhségig, amit már nem tudok kontrollálni. Olajos magvak, aszalgyümölcsök egy maroknyi, kis dobozban, könnyen elfér a táskámban, és hetekig ott maradhat, ha mégsem enném meg. A másik példám a karcsúságra. Azok a nők, akiknek belelátok a mindennapjaiba, és nem híznak el, állandóan figyelik, mennyit esznek, és a családtagjaikat is szinte őrületbe kergetik ezzel. Rájuk kényszerítik az akaratukat. Így ők sem ehetnek kedvük szerint. Ezért vékony az egész családjuk. Időnként kivételt képeznek az apukák, akik nem hajlandók elhagyni a hagyományos traktákat, de meg is kapják az élettől a természetes büntetést. Pocakot növesztenek, még akkor is, ha fizikai munkából élnek. Tehát a sovány családoknál repetát nem kap senki. A gyerekek repeta igényét vagy nassolni való igényét fölülírja a határozott anya. Hangsúlyozom, hogy mindegyik vékony családnál ugyanezt tapasztaltam. Egyébként minden karcsú ismerősöm állandóan foglalkozik a súlyával, jóval többet a fogyókúrázóknál. Így érthető lett számomra, hogy a soványok lustának tartják a kövéreket, mert felőlük nézve lusták is. Valóban, sokkal több lelki ereje van a vékonykáknak, hogy sosem esnek ki ebből a szerepből, sosem hagyják el a mozgást, kontrollálják a súlyukat, de ezzel együtt az egész életüket is. Gondoljatok a sikeres emberekre, az idolokra, üzletemberekre. Hány túlsúlyos van köztük? Alig. A mai városi életmód mellett nincs az a szuper alkat, akinek ne kéne odafigyelnie az étkezésre. Tehát szenvedő túlsúlyosak, a fogyókúrának semmi értelme, ha kúraszerűen történik. De ezt már mindenki megtapasztalta a jó-jó effektusban. Ráadásul lefogyás után a szervezet hozzászokik a kevesebb ételmennyiséghez. Tehát többé nem lehet annyit zabálni, mint azelőtt. Valamint a már kisebb testsúlyú embernek eleve kevesebb kalóriára van szüksége. Éppen ezért fontos a mozgás. Ez pörgeti fel a kalóriaégetést. A súly megtartáshoz elengedhetetlen, plusz jó alakot csinál. Gondolj arra, hogy megéri megtartani az ideális testsúlyt, mert ez 3 az 1-ben. Nem csupán a szép alak birtoklása, de az egészség elérése is. Úgy 50 alatt nem tűnik fontosnak mégsem közhely, hogy korral egyre több betegség jön elő, és azok megjelenése épp úgy pokollá teszi az életet, mint a kövérség, bár a kövérség maga is betegség. A harmadik jótékony hatás, ha kevesebbet eszel, kevesebbet is költesz rá. Át kell venni a vékonyak gondolkodás módját. Nekik természetes ez a napi kínzás, a kövéreknek szenvedés. Hát ne legyen szenvedés, élvezd ki végre az életet. Végig sétálhatsz az utcán a legmenőbb cuccokban, és vékonyabb leszel a legtöbb járókelőnél, akik csak sóvároghatnak, hogy úgy nézzenek ki, mint te. Le tudsz hajolni könnyedén, ha lejtettél valamit. Magad alá húzhatod a lábadat a fotelben, akár törökülésben is. Mikor ezt először tettem meg társaságban, miután lefogytam,
Irigykedve jegyezte meg valaki, hogy de jó neked, én nem tudok így ülni. Ezek nem apróságok, amiket példaként hoztam, hanem maga az élet, a mindennapjaink. A végső konklúzió így is úgy is fogyókúrázni kell állandóan, és elviselni valamennyi éhséget. Mindig kell. Ne áltassuk magunkat. De érdemes mindezt soványan tenni. Legalább azonnal ott a jutalom, a karcsúság megszámlálhatatlan előnyét folyamatosan élvezheted. Ezzel szemben kövéren éhezni. Szenvedés szenvedéssel. Az ember arra gondol, mikor lesz már vége, de sosem lesz vége. Mivel sosem tud lefogyni, ha kétségbe van esve, ha siettetné. A mindennapokra jók a zöldséglevesek, főzelékek, én turmixolva szeretem, lilahagymával vagy fokhagymával borsózva, vagy curryvel, isteni laktató, és semmi lelkiismeret furdalás. Mindig van a hűtőmben ilyesmi. A már említett kefír, joghurt remekül kiegészítik az étkezést, ha már megettem a napi kalóriát vagy beesteledet, amikor már nem ajánlott enni, de ha annyira éhes vagyok, mégis nem bírom ki. Ilyeneket eszem. Egyéb ötleteim éhségérzet idején a perui kakaó, töret vagy tallér formájában. Aranyárban kapható, de nagyon kevés elég belőle, és teljesen elveszi az étvágyat. Evőpálcikával szoktam csipegetni töret formában a perui kakaót, vagy szintén pálcikával szottyolát magyarót. Az étellel való foglalkozás öröme megvan, közben tévézek, mint régen, sokáig eszegetek, de keveset. A szakemberek azt mondanák, ne tévézzünk evés közben, és ne együnk tévézés közben. De egyértelmű, hogy minden élvezetről nem lehet lemondani, így én vadul tévézek. A telítettség érzése is bekövetkezik, finomat is ettem, de a kisadag miatt csak kevés kalóriát tömtem magamba, és megvolt a tévé előtt ülök és lustulók helyzet is. A magoktól ne féljetek, mivel zsír, olaj kell a szervezetnek, és bármelyik magféle kifejezetten egészséges. Persze kalóriát kell számolni. Az édességet én úgy pótlom, hogy a joghurttal vagy túróval jó minőségű sok kakaóport összekeverek. Azért fontos, hogy jó minőségű legyen, mert cukrot nem teszek hozzá, és az intenzív ízű kakaópor önmagában is elegendő élményt ad. Ha nem eszel tejterméket, akkor magad készítette kalóriaszegény pudingba kevert bele. Gondolj az étcsokira, ami annyira intenzív ízű, hogy úgysem érezni a benne lévő cukrot. Ezt használom ki, tehát nem hiányzik a cukrozás a sok kakaópor mellé. Rumaromával hasonlít az íze a sportszeletre. Keverhetek még bele kókuszreszeléket. Nem használok semmilyen édesítőt, mivel egyik sem vált be nekem, de édesít a vanília, a fahéj, ánis és az aromák, amiket sütikhez használnak. A rum, mandula vagy vanília aroma. A tej édes önmagában is, ezt használom ki. Létezik kalóriaszegény keksz őrlemény, ebből készíthető kókusztekercs. Receptek a neten számtalan található. Jók a kínai rizssütik, készen kaphatók keleti édességet árusító boltokban, vagy bármi otthon készült rizs vagy zappehely édesség. A rizslisztet használom főzelék habarásra és pudingnak is. Kevés kell belőle, nagyon jól sűrít, és nem számít gabonának. Viszont a fehér rizsből hiányzik a B-vitamin. Erre figyeljetek. A rizs, a zab és az asszal gyümölcs megemeli a vércukorszintet. Viszont különböző módon teszik. Nézzetek utána, ebben most nem bonyolódom bele. Az asszal gyümölcsök kalória számára is figyeljetek, de ezek is az egészséges csemegékhez tartoznak. Ásványi anyag, vitamin források. Tömények, tehát nem kell sokat enni belőlük, hál' Istennek.
Mireli gyümölcsöket is tartok otthon, ajánlott reggelire, vagy bármikor csemegének. A banánt belefőzöm a rizspudingba, vagy zappehelykásába. Nem is kell más édesség, annyira jó. A banán szerintem nem hízzal annyira, mint mondják, főleg, ha csupán súlymegtartásról van szó. Reggelire önmagában nem ajánlott, mert fáradtá tesz. Azt gondolom, ha édességevő rohamod van, de helyette megeszel akár 1 kiló banánt is, vagy egy egész üveg megybefőttet, sokkal jobban jársz. Bár ezt így nem illene ajánlani, de hát az édességroham az édességroham. Olyan ideálisan nagyon nehéz az ételhez viszonyulni, ahogyan táplálkozástudomány szempontjából kéne, csak elmegy az ember kedve a fogyókúrától és az élettől is. Hosszú folyamat lépésről lépésre érik meg az ember a megfelelő életmódra, ha már teljesen elrontotta azt. Irányt mutat a mediterrán és a kelet-ázsiai konyha, vagy a francia hideg konyha. Hosszú idő elfogadni, hogy sosem lehet többé 2 pofára zabálni. Volt, hogy megkönnyeztem magamat, annyira sajnálkoztam, hogy el kell sétálnom az édességpolcok mellett. Javaslom, hogy figyeljetek meg vékony családokat, ha tehetitek. Fogjátok tapasztalni, hogy pont úgy élnek, mint mi kövérek, amikor fogyókúrázunk. Súlymegtartásra még megemlítem az időszakos böjtöt. Rengeteget lehet erről olvasni. Nekem bevált, sokkal könnyebbnek, magabiztosabbnak, szabadabbnak érzem magam tőle. De természetesen nem kell ezt követned. A lényeg, hogy olyan életvitelt találj, ami számodra a legmegfelelőbb, addig keresgélj, míg egyensúlyba kerülsz te és az új egészséges szokásaid. Ha kitartasz, idővel a családod is elfogadja, ha nem is követik az új életmódodat, de nem fognak hátráltatni, sőt, büszkék lesznek rád. Találkozzunk a nátszálak csodás világába. Belátást és teljes átállást kívánok minden sorstársamnak.